Na hát üdvözlök mindenkit ebben a csodálatos videóban. Ahogy látjátok, bejött a hirdetés, hogy van ingyenes VOD Plus ezek szerint, de minket most nem ez fog érdekelni, hanem ez a csodálatos IS-7-es. Ugyanis azt fogjuk megnézni, hogy ez az IS-7-es, ez ére még valamit 2025-ben olyan tankok ellen, mint T-803, 432U, stb. Meg hát ugye, hogyha bemegyünk itt már a 2.0-ba, ebbe a csodálatos Gamesco-ba, még kicsit furák, még ezek az elhelyezések itt, például ugye innen fentről lekerültek ide ezek a opciók, hogy fejlesztés meg ilyenek. Hát azért van jobb tank. De viszont ebből jön a 11-es tank, a KR-1-es, amit szeretnék megszerezni. Ugye ennek az a képessége, hogy ha valaki, tehát ez ilyen ramolós tank, ha leramolsz valakit, akkor ugye sokkal nagyobbat ramolsz, mint bármelyik másik tankkal, és te kevesebb sebzést is fogsz kapni. Ugorjunk be az első karikába. Itt is vagyunk az első csatában, és hát amit tudni kell erről az IS-7-ről, hogy a páncélja az a tornyán beütetetlen, illetve nagyon nehéz, itt van kb. Egy pár pixelnyi kis részenyt el lehet lőni, és ugye kupolája is látjátok, hogy nem igazán ellőhető, nagyon gyors, viszont nagyon gyors, az ágyúja, hát az már nem a legjobb, azért eléggé pontatlan tud lenni, illetve ágyús üledése sincsen túl sok a tanknak. Stuzsánszkin játszunk, vannak már pár 11-es tank. Én ide fogok bejönni valahova, ide, mert ott majd tudok szerintem jól tornyozni, és nem fognak tudni majd beütni minket. És én meg a terveim szerint majd szépen be tudom az ellenséget ütögetni. Ott ment egy IS-7, hát jól mellé lőtt az ágyú. Mondjuk nem volt túl sok ideje beszűkülni, mert volt a panzer. De ez hülye. Kigurult elején, még jó, hogy oda lőttem, ma volt élőztem. Na mindegy. Mint láthatjátok, nem igazán. Mondjuk az a jakpanzer az kicsit félelmetes, mert ennek van 420-as átütése. Ezzel azért már be tud ütni, csak hát ugye nem a legfontosabb, ezért nem ott talál el, ahol akar. Nem fog neki menni, én meg tök szarul céloztam. De most más kérdés. Kár. Abba az IS-7-ből lehetett volna még egy lövésünk. Hát igen, most megpróbáljuk ellövöldözni a jakpanzert, nem valószínűleg nem fog amúgy sikerülni. Legalábbis nem olyan sokszor, mint amennyire én ezt szeretném. Szóval ja. Még annyi, hogy ugye ennek az IS-7-esnek nincsen túl sok lőszere. Ott nagy becse. Hát nem tudjuk, hogy találni. Egyébként szerintem felé ment. Jó, jaj. Ez baj. Ez baj, mert akkor szét fognak majd lőni oldalból. Tehát nincs túl sok lőszerre, mint azt láthatjátok, ugye összesen van neki 30 darab, mert ugye nincs túl sok lőszere, összesen van neki 30 darab. Hát hogyha van ilyen hosszabb mérkőzés, ahol nektek kell lehozni a meccset, mert bénák a csapattársak, vagy nem is tudom, hát az azért tud probléma lenni. Most szerencsére el tudjuk kupolázni a jakpanzert. És hát láthatjátok, hogy a páncél amúgy ez működik, így a tornyán, mert nem igazán tudják beütni a tankot. Jakpanzer. Miért ilyen furán? Ez a textúra, van valami nagyon fura. Látják? Mert nem tudom, olyan fura. Na mindegy. Ezt a 60 TP-t, ha kigurulna elénk, akkor lehet el tudnám lőni. Tettem meg kéne indulnunk, mert a meccset szerintem meg fogjuk nyerni, mivel szépen elpusztítottuk a másik oldalon itt a tankokat, illetve ezt az oldalt is
hát nyerésre állunk, viszont most belőtt minket egyszer a kanófenyár, ami nem olyan nagy baj, igazából még most ütöttek be a meccsbe először, úgyhogy az még nem olyan nagy gond. És hát ide kéne most jöjjek, mert ezért lehet, hogy majd BZ meglő. Akkor az ágyú letrollkod, illetve úgy tűnik, hogy laggolok. BZ lepattan. Betöltök, meglövöm ezt a kis hetest. A csapattársunk megölte, de jelek, hogy jönne a kanópener, és lőtt, úgyhogy BZ nem ide néz. Megpróbálok belőni egyet, csak elakadtam, de szerencsére lepattant. Meg egy 556-osat tudtunk belelőni, ami hát azért elég nagy. Ugye, amit még nem említettem, hogy az alfája ennek a csodának 490, viszont az aranyra átütése az nem olyan jó, csak 310 mm, ráadásul ugye ez APCR lőszer, tehát ugye szögelt páncélról elég könnyen lepattan, illetve ha távolra kell vele lőni, akkor az átütése az jobban leesik. Viszont legalább gyorsan száll. Úgyhogy ha oda lő az ágyú, hova célzol, akkor azért könnyebb nagy távolságra lövöldözni vele. Hát ugye hát ezt a csatát meg is nyertük, 3300 sebzés, átlagos kör, ne kéne, hogy legyen, csak ugye én noob vagyok, szóval nekem ez egy jó kör. Úgyhogy megnézzük mindjárt csak a végi eredményeket. Igen, itt ez az új csodálatos felület, leszorzózzuk, mert ugye kell az XP. És csapatba lettünk a harmadik sebzők. Hát a enemy, az ellenséges csapat, az neki nem ment olyan jól a Gamesco. Nálunk a legkevesebbet sebző az a S100 volt, mert ugye a BZ nem lőtt semmit, de most nézzük azt, aki sebzett is. Itt viszont 1, 2, 3, 4, 5, 6-an nem lőttek semmit. Ez elég durva amúgy. Na mindegy. Tehát akkor ugorjunk be a következő körbe, és nézzük, mit tudunk ott kezdeni. Na hát Redshire-ön játszunk, és ezen a pályán van most ezen is egy véletlenszerű esemény, egy Zeppelion valahonnan le fog zuhanni a pálya közepére, illetve ha jól tudom, akkor ezt a nehéz tankos részt is átalakították. Itt van most egy Type-5 amúgy, ami lett erősítve, és egyébként egész jó tank lett, mert ilyen 340-es hittel, hogyha így beforgatja a magát, akkor már nem igazán lehet átütni a frontján. Tehát, hogy a kupolája ugye még mindig ugyanúgy átüthető, meg minden, de azért már sokkal erősebb lett, mint a buff előtt. Még robogunk a nehéz tankok felé, 50-nel egyébként, szóval mondom, ez elég gyors az a tank. Ott jön a KR1, a 11-es tankjának az issétnek, és hát úgy tűnik, hogy egy FV nehéz tankunk az lett, mint a másik oldalra, illetve hogy az ellenséges 50B az ugye középen játszik, mint az látható, viszont az STRV az egyébként elég okosan, Jézus Isten, van ott. Oda kell bemenni? Nem tudtam, szerencsé, hogy lepattant rólunk. Az STRV egyébként előre jött, ami jó, mert egyébként annak a tanknak ki kell használni a páncélját, mert ugye eléggé meg van döntve a páncélja, és ugye bizonyos kaliber... nem tudok beszélni. És bizonyos kaliber alatt nem lehet beütni a tankot, viszont úgy tűnik, már egyébként még én sem játszottam sajnos vele túl sokat, szóval nincs vele túl sok tapasztalatom, de az isséttel elég szépen be lehet ütögetni, ugye egy 60 TP-vel meg
konkrétan bárhol át lehet ütni, bár úgy tűnik, hogy ez az is képes erre. Viszont ilyen Super Conqueror, illetve elöttök ellen elég jó az az STRV, mert eléggé kicsi kupolája, és nagyon-nagyon pontos. Tehát, és ugye ők nem tudják csak úgy beütni, mert nekik nem elég nagy egyszerűen a kaliberjük, ezért eléggé szívás ilyenkor egy STRV ellen harcolni. Főleg, hogy annak a tanknak van a második legjobb DPM-e a játékban, ugye a Badger előzi meg, illetve talán már a Tier 11-es ugye Breaker, illetve 11-es STRV-nek lehet, hogy jobban, ezt nem tudom pontosan. És még az átütése is elég jó. Úgyhogy hát ja, igazából el fogjuk veszíteni szerintem azt a heavy dühöngő részt, Mausunk, akár együnk már meghalt. Mert ugye az a két STRV ugye jól játszik, nem pedig hátul csak campel, és vár semmire, mint a mi STRV-nk. Úgyhogy ja, ők többen vannak itt, illetve ja. Itt van ez a Type-ot. Meg kéne várni, még lő. Én töltök egy aranylőszert. És ha lőtt, akkor... mondjuk nem, mert most már itt jön a BZ. Itt van a BZ is. Az a baj, hogy ugye ilyen V-alakú páncélja van, szóval side-scrape-elésre nem igazán alkalmas, mert akkor itt a vállán már be lehet ütni a tankot. Úgyhogy side-scrape-elni kell vele, ami azt jelenti, hogy ugye fordítva side-scrape-elsz, tehát a tanknak a segge van a sziklánál, viszont akkor meg nincsen elég ágyús hülyedésed ahhoz, hogy rendesen ki tudjál nézni. Szóval hát side-scrape-elésre annyira nem alkalmas ez a tank, de azért lehet vele alkotni. Nem merek kinézni, ez a baj, mert a Type 5-nek van 700 alfája, nekem meg csak 490. Talán ő lőtt, vagy nem? Nem ütjük be a Type 5-öt. Szerintem egyébként nem lőtt még most, vagy lőtt. Szerintem lőtt, akkor viszont lőtt, mert most még nem. És aranylőszerrel nem ütöm ott be, muszáj kupoláját lőni, de ugye ez az ágyú nyilván olyan jó, hogy nem lő oda, hova célzok. Lepattant az oldalunkról a BZ, mert hát ennek a tanknak eléggé troll páncélja van, mindjárt meg is mutatom, hogy miért. Mert ugye az oldalán, a lánctalpja fölött van egy ilyen üreges páncél, ami a hitlőszerek ellen is, de egyébként sima lőszerek ellen is tök jó, mert ugye ott sokkal vastagabb a páncél. Ha megnézzük, valószínűleg a BZ, akkor az igen itt lőtt meg. Mindjárt kikeresem Tankspawn GG-n. Látjátok? Tehát, hogyha elméletileg itt át kéne tudjátok ütni a tankot, viszont nagyon sokszor már, hogyha csak ide lőttök, nem pedig oda, ahova akartok, egyszerűen nem tudjátok átütni, mert ilyen nagyon troll a páncélja, illetve hogyha össze lehet hasonlítani, akkor mindjárt meg is keresjük azt a BZ-t, is van, akkor ő pont itt lőtt meg, ahol esélye nem volt, 320 mm. Na, meg ugye, ha a tanknak hitlőszere van, akkor látjátok, tehát itt is zöldnek írja, viszont ugye van ez az üreges páncél, és emiatt már egyszerűen nem tudja itt beütni a tankot. Tehát, hogyha ezt a tankot oldalba lövitek, akkor mindenképpen lőjétek itt a lánctalpnál, mert ott biztos, hogy át fogjátok tudni ütni, még itt, vagy ha nem oda megy a lövés, ahova céloztok, akkor nem, illetve hogyha megnézitek a tornyát a tanknak, akkor láthatjátok, hogy elméletileg át lehet ütni
keresek egy olyan tankot, aminek van egy jó átütése, például nem is tudom mi legyen. Olyan kéne, aminek a hitlőszere 340 milli, például ez az E5-ös. Nagyon jó jön a Windows értesítés. Szóval ez az E5-ös, és összehasonlítjuk, akkor látható, hogy itt azért már be lehet ütögetni, illetve egyébként, de ugye magasat kell átütésbe rollolni, hogy át tudjátok ütni, illetve hogyha kicsit tehát nem egyenesen néz rátok, vagy éppen más céloz, és kicsit oldalba tudtok lőni, akkor, és csak a tornyot látjátok, akkor már sokkal könnyebben tudjátok itt beütni, viszont a tornya ez nagyon erős, még oldalról is láthatjátok, hogyha teljesen oldalt áll nektek, akkor egyrészt vannak rajta ilyen hülye szögek, mint például itt, de hogyha alaplőszerrel lövitek, akkor egészen ennyire hátra kell céloznotok, hogy biztosan át tudjátok jutni, mert ide céloztok, itt nem fogjátok egyszerűen tudni bejutni, mert túl jó a páncélja. Szóval a páncél szempontjából egyébként egész jó a tank, illetve 8-as tankok ellen, itt mindjárt keresek is egyet, méghozzá valószínűleg a lővét, mert annak nagyon jó az átütése az aranylőszelén, és beforgatjátok magatokat, bár inkább alapot kéne nézni, akkor még az alvázát sem tudják beütni. Még ilyen 250 körüli átütés kell, ami a legtöbb 8-as tanknak van, ugye prémium lőszerként, és egyszerűen nem fogják tudni bejutni, szóval a páncél az nagyon jó, mozgékonysága nagyon jó, hát ugye az ágyúja, hát az már kevésbé. Hogy itt vannak a statisztikái a tanknak, láthatjátok, hogy ugye már megnéztük a páncélját, az eléggé jó, és a sebessége is ugyanis 65,6-tal tud előre menni, de ezt inkább csak olyan lejtőn, inkább ilyen 45-50 körül tud menni, illetve ami még érdekel minket, az a tűzerő, az alfája, mint mondtam, egész jó, viszont jelgyűs kérdése nincs sok, hosszú ideig céloz, és nem pontos a tank. A DPM sem a legjobb, de nem is feltétlenül baj, mert ez ilyen trédelős tank, úgymond, bár akkor már lehetne nagyobb alfaja, de mindegy. Tehát, hogy lőttök egyet, kimentek a fedezékről, lőttök egyet az ellenfélbe, és ugye vissza is mentek. És ugye például egy E5-tel, ha tudtok így trédelni, akkor sokkal jobban fogtok kijönni, mert neki csak 400 az alfája. Úgyhogy ezt megbeszéltük. Úgyhogy ugorjunk be az utolsó meccsünkbe, ahol nem tudom mi lesz. De még előtte megnézzük, hogy állunk. Az is héttel, hát eddig 2400 a átlagsebzés, ami jól lenne elérni a 300-at, de akkor hát nem tudom mennyit kéne lőni, de az a lényeg, hogy sokat. Úgyhogy most megpróbálunk sokat lőni. Na hát légvillel játszunk, ugye 10-11-es leosztásba. Megpróbálok majd eljönni ide a hegyekhez, ugye ide a heavy részhez. Viszont ugye nincs csak ágyúsüllyedésem, de a városba se akarok menni, mert a rosszabbik oldalon vagyunk, legalábbis ha a város nézzük, akkor mindenféleképpen. Ugyanis itt sokkal nehezebb végigjönni, és ugye kiszpotolnak és megölnek, mire már elérnél oda. Úgyhogy megpróbálom majd valahogy kihasználni a jó toronypáncélomat. Mondjuk úgy tűnik, hogy valami passzív helyre kéne menni, bár már mindegy. És az a baj, itt nincs olyan, mert ugye az ellenfélnek, ha megnézitek, van egy T-803-ja, ami jó játékosok kezébe a legjobb 11-es tank. Mi viszont kaptunk egy 50B 11-es tankot, aminek nincs páncélja, meg ugye teljesen más tank, ez meg ugye egy DPM masina, és még a toronypáncélja is elég jó. Viszont van rajta ott egy kupola, amit hogyha szerencsém van és nem laggolok, mint a halálom,
akkor el tudok lőni, bár úgy tűnik, hogy most full balag vagyok, vagy én nem tudom, de itt pirosat mutat a zöld helyet. Ilyenkor jó, hogy van ez a modom, mert ha megnyom a Ctrl-K-t, csak bejövök ide fedezékbe, Ctrl-K, akkor kidob instant a szerverről, és újra tudok csatlakozni. És igazából ilyen gyorsan már vissza is dob a csatába. És elméletileg most jobbnak kéne legyen, de nem történt semmi sajnos. De legalább nem az van, mondjuk, hogyha kifagytok, hogy várni kell 50 évet, és meghaltok 50-szer, mert gyorsan ki tudtok lépni, és vissza tudtok jönni. Ha egyébként, hogyha akarjátok, akkor majd lesz ilyen módtelepítős videó. Egyébként, ha szeretnétek ilyet, akkor írjátok meg kommentbe. Most itt próbáljuk farmolgatni ezt a T803-at. Eléggé jó fedezéket csinált nekünk, legalábbis remélem. Ez a Badger. Próbálom itt szépen elrejteni testemet. És tornyommal kinézni rá, de eléggé lapos ez a tank, szóval nem olyan egyszerű. Illetve hát, hogyha túlságosan kinézek, akkor meglő, illetve hátulról is szét tudnak lőni a csapattársai. És ugye a lag miatt még a kupoláját sem egyszerű ellőni. Ajajaj. Az a baj, hogy felülről fog lőni minket, és úgy könnyebben át tud ütni akár már a toronytetőmet is. De én is megpróbálom ellőni a kupoláját, csak hát ugye, mint azt mondtam, ezzel a laggal, meg ezzel az ágyóval nem olyan egyszerű. Egyébként annak a tanknak az a képessége, hogyha eltalál, még be se kell üssön, de eltalál, növeli tehát csökken az újratöltési ideje, és elég gyorsan szét tud kapni egyébként, szóval vigyázni kell vele. De remélem nem fog tudni kinézni, mert majd a csapattársaim lelövik, de ez nem történik meg, de legalább nem ütött be minket. Jó lenne, hogyha meghalna. Egyébként az a Badgernek van a legjobb DPM-e a játékban, legalábbis én így tudom, ha csak ugye a 11-es tankjai nem, annak nincsen jobb. Megpróbálok belelőni egyet, de nem sikerült, és ő sajnos eltalált, szóval ez nem volt túl jó. De nem baj, mert most már elméletileg kéne tudjak így itt nézni. Csak az baj, olyan kicsi a hely, ahol el tudom lőni, hogy szinte lehetetlen, viszont T103 nagyon agresszívan kigurul elénk, ezért tudok bele lőni egyet, viszont ő fog tudni még egyet lőni, csak az lepattant szerencsére, a troll ilyesét páncél, ugye mondtam, oda lőtt, ott nem fog tudni beütni, megmentett minket, ez meg ellőtt a tank alatt, most értem. Hátul a tankjaink már meghaltak. Már annak már sok, nagyon olyan nehéz egyszerre játszani és beszélni. Szóval annak a tanknak már rég meg kellett volna szerintem halnia, csak a csapattársak nem tudták sajnos lelövöldözni. Meg úgy laggolok, mint a halálom, hogy lőttem, 50 000 évvel később ment a lövés, és nem találtam. Nem tudom. Megpróbálok sidescrape-elni, csak ugye a véletlenül páncél miatt nem fogja összejönni, de szerencsére lepattant, úgyhogy feljövök ide. Lőnék bele egyet, de vagy az ágyú bug miatt, tehát hogy alatta felette először elméletileg eltűnik a lőszer, bár nem tudom, hogy ki lett már javítva. Vagy amiatt, mert szar a pingem, és az internetem, bár inkább a szerver szar, mert az internet az jó nálam. Nem tudom belövöldözni a tankot. És emeletileg meg kéne, hogy forduljon. Leopard szerencsére előre jött, és most segít nekem megölni ezeket a tankokat, ami jó.
mert a Badger az rám figyel, és addig a Leopard hátba tudja lőni. Lepattant, viszont egyet mindenféleképpen fog tudni belém lőni, ha csak nem pattan le még egyszer. Szerencsére ez megtörténik, tehát lepattan. De sajnos a Leopardunk az meghalt. Ami baj. Megpróbál, hát elég szoros ez a csata. Hogy lőtt az el? De én még nem tudom őt eltalálni. Hát mondjuk ez a ágyú, ez nem a legjobb. Nem tudom, hogy kéne ezt megoldani, amúgy. Tudjuk szerencsére lőni az FPTD-t. Fontos, mert ő repesszel meg tud minket ölni. És a Leopard lőtt. Viszont eléggé jó az újratöltése, meg minden. Úgyhogy fel kéne valahogy tartóztatni, és megvárni még a másik oldalt, ahogy szépen bejönnek a csapattársak, mert ezt a részt megnyertük, szerencsére. Viszont van egy STRV, még nem volt felderítve, aki ülhet ott, és ugye, mint mondtam, erről az oldalról elég nehéz őket megtámadni, a bázisukat. Hogyha én ez a Leopard lennék, én biztos, hogy azt csinálnám, most megpróbálom minket szerintem ellőni. Itt a puszli alatt. Én, hogy bevennék egy lövést tőlem, és aztán kilőném magam, úgymond. Tehát, hogyha én nem a Leopard, akkor nem én vagyok sajnos. Milyen furán van ez a textúra, most meg eltűnt a lőszer az ágyúba, mert egy szar. Szarul van megcsinálva. És hát láthatjátok, hogy a lőszer az kicsit kezd elfogyni. Legalábbis az AP-ból már csak 2 van. Na úgy tűnik, hogy tudnak jönni csapattársak. Nem tudom, hogy kéne ezt a Leopardot. Jajajaj, ez baj. Mint eltűnt a lőszer az ágyúba, nagyon jó. Nehéz amúgy, nem egyszerű. Hát a csatát ezt megnyerjük legalább. Ez kicsit izgalmas volt, azért nem voltam benne biztos, hogy ezt meg tudjuk nyerni. Illetve megölt a Leopard. Nem, ez a baj nagyon szar, hogy még mindig nincsen ezt kijavítva. Vagy a textúra rossz, vagy még mindig azon, hogyha alatta felette ellősz, akkor így eltűnik a lőszer, már ugye az ágyú temetleg eltalálod, pedig nem kéne. Tehát vagy a textúra rossz, vagy nem tudom. Úgyhogy ez így nem a legjobb sajnos, de azért egy elég jó karikát sikerült szerintem gurulni. 3200-at sebeztük, ha jól emlékszem. Én kijött az ügyhetünk. Nézzük meg csak a csapatot. Mit alkottak itt nekünk? Hú, az 50B, ez nagyon nagyot ment. Nagyon nagyosan játszott a csávó. Meg itt a FPTD és G-mát úgy tűnik. Na mindegy. És hát végezetül, hogy szerintem megéri-e az IS-7-est kifejleszteni, hát talán, hogyha kezdő vagy, mert a páncélja ugye troll, és le tud pár lövést pattantani, ugye tovább tudsz így túlélni, viszont az ágyúja az borzasztó, úgyhogy hogy a jobb játékélményt szeretnél, akkor már érdemesebb egy 277-et, vagy ha már tényleg nagyon jó játékos vagy, akkor inkább egy előtöt annak, például ugye nagyon-nagyon jó az ágyúja megszerezni, és akkor nem fogsz egész nap frusztrált lenni. Úgyhogy hát talán, hogyha kezdő vagy, mondom, akkor így megérheti, de egyébként szerintem kerüljétek el ezt a tankot, mert már nem igazán jó.